Sziasztok, szép napot mindenkinek! Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de én nagyon szeretek már reggel annyira energikusnak lenni, hogy igazából annyira gyorsan megcsinálok mindent, hogy délben már csak kapkodom a fejemet, hogy már készen is vagyok az egész napi munkámmal, és ez bizony akkor történik csak meg, hogyha reggel valami nagyon-nagyon energikus dologgal indítom a napot, ez pedig nem más, mint a fantasztikus zöld smoothie, amit már is elkészítünk. Több lehetőségünk is van, hogyha zöld smoothie-t szeretnénk készíteni, vagy friss salátákat használunk, vagy pedig valamilyen zöld port. Ennek rengetegféle variációja van, hogy mi minden tartalmaznak ezek a bioboltban kapható zöld porok. Az enyémben például van árpa, csalán, búza, gyermekláncfűpor, illetve még algapor is, tehát egy kis zöld, még egy kis zöld, még egy kis zöld, meg még egy kis zöld. Tehát önmagában egyébként így is lehetne csak fogyasztani, hogy ez a por plusz egy kis gyümölcslé, vagy pedig víz, de azért én szeretem, hogyha van abban egy kis gyümölcs is. Úgyhogy jöjjön egy kis banán azért, hogy legyen jó édes az egész, jöjjön egy kis kivi azért, mert kell az a plusz C-vitamin. Egyszerűen a két kivit meg fogom hámozni, a banánt is mindent belepakolok, egy nagy kanál jöhet ebből a zöld mixből, felengedem vízzel, leturmixolom, és már lehet is fogyasztani. Nos, akik arra tippeltek, hogy bizony ebből a smoothieból egy jó zöld smoothie lesz, azok nyertek, mert ennél zöldebb szerintem már nem is lehet egy reggeli ital. Fogyasszátok egészséggel, sziasztok!